következzék Szigligeti Gábor. Transformált muzsikus! Szerencsés jó estét, becses kompánia! Szavamra hallgasson most mindenki, fia! Itten sülteket hoztam, számtalan sokfélét, azért köszörülje ki mosta jól a kését, hogy elé csorbítsa a tányérja szélét. Nincsen párja étkek közt a pecsenyének, mert ez vidámságot okoz az elmének. Bort is igyék ám rá, aki eszik ebből, mert aki nem iszik, nagy faranő ettől. Vivált! Most engedjék meg, hogy elmondjak egy történetet. Szóval egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy lakodalom, amelyben nem csak a vőlegét, illetve a mennyasszonynak a cipőjét lopták el, hanem ellopták a vőfének a botját is. Kiálltam a násznép elé, jöttek az elrablók, és azt mondták, hogy ezt ki kell váltania a vőfének. Ez voltam szintén én. És akkor most itt szeretném felkérni Sándort segítségül, illetve igen, akkor a másik mennyasszonyt, hogy jöjjön ide hozzám, és segítsen ebben a feladatban. Kaptam magam elé egy lapostányért, illetve egy mélytányért, amit teletöltöttek pezsgővel. Majd azt kérték tőlem, hogy álljak 4 kézlábra, és lefetyeljem ki a tányérból a pezsgőt. Ennyit óhajtasz inni, kedves Sándor? Nem, ezt te fogod. Ó, én leteszem a földre ezt a 2 tányért, ilyen szép távolságra egymástól, és megkérlek benneteket, hogy legyetek szívesek. Minket? Hát a végotomat lopták el! Hát micsoda! Támaszkodni lehet? Támaszkodni lehet, lehajolni, igen, orcánkat belehelyezni a tálba. Az orcánkat belehelyezni, na nem. A tálba, és ki szüpürtyölni, a közönségtől pedig hangos tapsot kérek, ezzel biztassák Sándor. Hát nem lehetett, annyit megéreztünk a dologból, hogy nem lehetett egyszerű. Köszönjük szépen, nézzük a pontszámokat. Ó, na végre, köszönöm, jó szépen van. 3x8, 24 és 9. Gábor, Szigligeti Gábor, gratulálunk, foglalj helyet.